Kritizálta Volodymyr Zelenszky ukrán elnök az Amnesty International legfrissebb jelentését az ukrán hadsereg műveleteiről. A szervezet arról írt, hogy a hadsereg szükségtelenül sodorja veszélybe a civileket azzal, hogy rakétatámaszpontjait és rakétakilövőit lakóházakhoz közel telepíti. A jogvédő szervezet szerint ezzel nem csak emberéleteket veszélyeztetnek, hanem a háborús szabályokat is megsértik. Semmilyen körülmény sem igazolja Oroszország ukrajnai háborúját, elméletileg sem. Ha ilyen manipulatív jelentéseket tesznek közzé, vállalják a kioltott emberéletekért is a felelősséget, nyilatkozta Volodymyr Zelenszky. Az ukrán elnök éjszakai videóüzenetében úgy fogalmazott: a jogvédő szervezet megpróbálja felmenteni Oroszországot. Továbbá megerősítette, hogy Ukrajna szeretné szorosabbra fűzni kapcsolatát azokkal az afrikai országokkal, ahol szerinte túl sok az orosz propaganda. A fordulat azután következett be az ukrán politikában, hogy Szergej Lavrov orosz külügyminiszter az afrikai államokba utazott, hogy a támogatásukat kérje. Volodymyr Zelenszky Brüsszelt is sürgette, hogy gyorsítsa fel az Ukrajnának juttatott támogatásokat.